Indul a Pedál! Kerékpáros magazin Takács Tamással és Dankó Bencével. Köszöntünk mindenkit, ez a Pedál, a Trend FM kerékpáros műsora. Takács Tamással. És Dankó Bencével. Ez már a 11. alkalom, hogy találkozunk azokkal, akiket érdekel a kerékpározás, akiknek szenvedély a kerékpározás, vagy akik valamilyen módon kacérkodnak vele, és azt hiszem ez a műsor nagyon jó lesz azoknak, akik valamilyen módon kacérkodnak vele a hűvösebb időben is, ugyanis az öltözködésről fogunk beszélgetni. Itt van az ősz, itt van újra, az öltözködés bonyolódni kezd, mert nyáron azért általában egyszerű a kerékpárosok élete, egy mez, vagy legalább egy technikai póló, betétes nadrág, vagy egy monti nadrág szivacsbetéttel, és kilométerekre jól fogjuk magunkat érezni a nyerekben. Amikor azonban az időjárás hűvösebbre fordul, akkor azt gondolnánk, hogy a kerékpáros szabadságnak vége, de szerintem azt kijelenthetjük, hogy a megfelelő öltözékekkel talán az egész téli szezont ki lehet húzni nyerekben. Hát attól függ kinek, hogy kényelmes, meg kinek hol van a tolerancia küszöb, ugye hogy viseli a hideget, de egyébként igen. Az óriási előnye a nyárnak, hogyha még bármit el is rontunk az öltözködésbe, tehát ha fürdőruhába, ha ingbe, ha öltönybe, bármibe ülünk a bringára, akkor is maximum izzadtak leszünk, vagy gyűröttek leszünk, vagy bármiben nem annyira komfortos, de nem fogunk megfázni, nem történik semmi bajunk. Akinek meg megvan az igénye arra, hogy minél komfortosabb érzés legyen akár a több órás sportolás, bármi, az pedig tud választani olyan ruhákat nyáron is, ami megfelel a célnak. Viszont az ősszel már belefuthatunk sokkal nagyobb hibákba. Gondolok itt arra, hogy most szeptemberben kerül adásba ez a műsor, de hogy belépünk az októberbe, már azért elég hűvös reggelekre ébredünk, akár a sportolásnál, aki ugye mondjuk reggel tud elindulni sportolni, és délelőtt jön haza, vagy pláne aki mondjuk korán reggel megy munkába, és mondjuk a délután 3-kor megy haza, itt óriási hőmérséklet különbségek lehetnek. Reggel ugye elindulunk 7-8 fokba, ha szép napsütéses október van, akkor simán lehet egy 20 fok körüli nyári jellegű idő, és hát nagyon oda kell figyelni, hogyha nem akarunk hátizsákban 2-3 garnitúra bringás ruhát cipelni, akkor válasszuk ki a megfelelőt. De az egyébként jó, hogyha úgy indulunk el, hogy még fáz. Hogyha úgy vagyunk fölöltözve, hogy fázni. Van ez a mítosz, hogy akkor jól fölöltözve, hogyha ilyen fázósan indulsz el, tehát hogy így kilépsz, és így megteszed az első pár száz métert, akkor még kifejezetten fázol. Hát persze, tehát most nyilván megint csak ugye sportolásnál, edzésnél úgy kell öltözni, hogy már ugye az üzemi hőmérsékletnek megfelelően. Viszont ugye vannak olyan testrészek is, mondjuk ez nem az őszre, inkább a télre jellemző, a kezünk, lábunk, ami hogyha elkezd fagyni, akkor azért akkor egyre rosszabb lesz. Tehát ugye, mivel nem történik, nincs olyan vérkeringés, mint a mozgó alkatrészeken, ezért sokkal hűvösebbnek tudjuk érezni az adott hőmérsékletet. De egyébként most így a műsor elején érdemes leszögeznünk, hogy majd válasszuk ketté a közlekedős és a sportolós öltözködést ősszel, mert ugye nagyon nagy különbség, hogy a sportolás az tartólig, és utána hazaérünk, és levesszük a ruhát, és lezuhanyozunk. A közlekedésben meg ugye feltételezhető, hogy megérkezünk valahová, az a ruha marad rajtunk, akár egy egész napos viseletet kell úgy kiválasztani, hogy közben bringázni is tudjunk mellette. De akkor ez nem ellentmondás, ezt meg lehet csinálni. Meg lehet, persze. Csak elég lassan kell menni hozzá. Így van, tehát nyilván figyelni kell, hogy az első felüljárón de max pulzuson, meg max intenzitással menjünk föl, de ez nyáron is igaz, szóval mondtad is az elején, hogy
ugye bringázni kellemesebb a 35 fokban, hát igen, akkor kellemes, hogyha ezt meg tudjuk tenni egy olyan alacsony intenzitáson, hogy tulajdonképpen a gyalogláshoz hasonló energiát fektetünk bele, viszont ha csak nem a 38 fokos meleg szélről beszélünk, akkor azért hűt egy kicsit a 31-2 fokban is. Kezdjünk bele? Nézzük meg, hogy városi hétköznapokra hogyan lehet úgy felöltözni, mik lehetnek azok a hétköznapi ruhák, amiben bizonyosan is jól tudjuk magunkat érezni? Nézzük. És mondjuk a hőmérsékletre lőjük be ezt az októberi hűvösebb reggeleket, és a még nem túl hideg délutánokat. 12 fok. Legyen. 12 fok. Mikor készültünk a műsorra, akkor volt egy nagyon érdekes felvetésed, amit nem figyeltem meg, de egyébként utána visszagondoltam, hogy például a Farmer az egy kerékpárcsere szabatos ruhadarab. Szerintem a Farmer a világon a legjobban használható ruhadarab. Egyébként nagyon komoly sportolók is használják, tehát ugye a dirt extrémebb szakágokban mai napig szakadt Farmerben mennek a legnagyobb meghívásos világversenyeken is, de visszatérve a Farmernek van egy olyan tulajdonsága, hogy viszonylag meleg, én ezt nem tudom levezetni, de egész jól lélegzik is, tehát hogy valahogy nem úgy izzadsz bele egy Farmerbe, mint egy szövet, bármilyen szövet nadrágba, és hogyha megfelelően kombináljuk akár bringás ruhadarabokkal, akkor nagyon jól működhet. Gyakorlatilag még túrázása is, tehát én simán voltam már úgy komolyabb, tehát távban is, meg egész napos túrán, hogy Farmerbe, mert úgy esett jól, mert jobban esett így bemenni mondjuk egy étterembe, tehát Farmer az egy nagyon jó használható dolog. Egyre kell figyelni, hogy például érdemes kombinálni olyan bringás alsó ruházattal, ami lehet, hogy ismerik a hallgatók is ezeket az úgynevezett nyári baggy shortokat, ami 2 darabból áll, egy ilyen betétes, úgymond alsó nadrág részből, és egy felső, egy ilyen baggy shortból. Na most ennek, hogyha kivesszük az alsó betétes részét, és erre húzzuk fel a Farmert, akkor rögtön kiküszöböljük azt a hibát, hogy ha izzadunk, akkor a fenekünkön ott egy szép nagy folt fog égtelenkedni egy 10-20 perc után. Hogyha megvan a lehetőség, akkor nyilván munkahelyen bárhol ezt cserélni is tudjuk egy normál alsó ruházatra. Ha meg nincs, akkor egy ilyen napi ügyintézés során azért nem egy diszkomfortos viselet. Felülre mi az, ami elmegy így a városban, elmegy így a hétköznapokban, elmegyhet akár egy irodában, munkakörnyezetben, iskolában is, és nem feltétlenül egy bicajos és sportruházat. Mindennek az alapja, de ez nem csak bringába, hanem akár síbe, bármilyen outdoor sportban, ugye alapvetés az aláöltözettel kezdődik a ruházat, és hál' Istennek nagyon-nagyon jó aláöltözeteket lehet kapni. Itt én azt mondanám, hogy ne is feltétlenül bringásat válasszunk, főleg ahogy megyünk bele a télbe, ott egyre jobban tudnak működni a sízéshez, tehát a téli sportokhoz használatos aláöltözetek, mert egész komoly izzadságot, tehát nedvességek képesek fölvenni, elvezetni, és ugye még ezek kinézetre is sokszor olyanok, hogy senki nem fog ránk furán nézni, hogyha bárhol ezt mondjuk még egy héjrétegként is alkalmazzuk. De ha mi az a héjréteg? Gyorsan hát a ezt mondjuk az el. mindig a külső réteg. Tehát ez bármilyen sportban a külső réteget jelenti. Ugye most, ha nem szeretnék kimenni rögtön a közlekedésből a sporttémába, de ugye, hogyha egy sportöltözékről beszélünk, akkor az általában 2 réteg, tehát nem több, egy jó aláöltözet és egy jó héjréteg, tehát külső réteg,
és ugye nyilván a jó aláöltöző felel azért, hogy az izzadságot elvezessük a bőrünktől, fel is veszi akár az izzadságot, hogyha túl intenzíven termeljük a hőt és a nedvességet. A héjrétegnek meg ugye az a szerepe, hogy a környezet külső viszontagságaitól megvédjen minket, úgy, mint a szél, a hőmérséklet, az eső, és hát nagyon-nagyon komoly szöveteket gyártanak már, akár olyat is, ami mind a 3 követelménynek egyszerre megfelel, illetve szokták azért a 2 réteget kombinálni egy esőálló réteggel, ahol vissza is tudunk most kanyarodni a hétköznapi közlekedéshez. Tehát én azt mondanám, hogy aláöltözetként mindig az adott évszaknak, hőmérsékletnek megfelelőt válasszunk. Egyébként az aláöltözettel lehet játszani pont ezekben az őszi hónapokban, hogyha reggel még nagyon hűvös van, és délután már nincs annyira hűvös, akkor a hátizsákban ugye a komplett váltóruha garnitúra helyett a plusz egy aláöltözet az elfér, és tudunk mondjuk reggel egy hosszújú, melegebb aláöltözetben indulni, délután pedig elég fölvenni az egészen könnyű, kicsit nyáriasabb, vagy hát ősziesebb aláöltözetet, és erre ugyanúgy föl tudjuk venni például egy szövet, egy túra inget, vagy pulóvert, tehát ami az polárt, amik mind olyan ruhadarabok, hogyha csak nem öltönyös munkahelyünk van, akkor akár az egész napi viselet is tud lenni. És harmadik rétegként pedig gondoskodjunk mondjuk egy jó esőkabátról, hogyha jönnek ezek az októberi kétesélyes napok, akkor ne kerüljünk bajba semmiképpen. De az azért azt sajnos be kell vallanunk, és ezt meg kell állapítani, hogy egy technikai tulajdonságokkal bíró alapréteg, aláöltözet, az sajnos nem nagyon kerülhető el egy ilyennek a használata, hogyha 5-6-8 kilométernél többet kell mennünk a városban. Nem. Én azt mondom, hogy aki rendszeresen bringázik, az kezdje azzal, hogy legyen mondjuk egy két, tehát mondjuk 6 darab jó aláöltözete, ugye most nyilván azért, hogy tudja ezeket váltani, meg cserélgetni, és mondjuk időjárástól függően ezek a könnyű hideg hónap, tehát például a szeptember vége, október, aztán amikor bekeményedik, bemegyünk a novemberbe, és hát az egész hideg december-januári időszakra. Direkt nem mondanék egyébként hőmérsékletet, mert nagyon-nagyon egyénfüggő, hogy kinek hol vannak ezek a küszöbök, viszont azzal számoljunk, hogy ha egy jó aláöltözetet kiválasztunk, akkor már nem nagyon tudjuk elrontani. Tehát arra még, ha tényleg a rossz, idézőjelben rossz pamutpulóvert fölvesszük, vagy az olyan kabátot, például a tipikus, mondjuk ki, hogy a diszkont áruházas pehelykabátban is el tudunk menni bárhova, nyilván jobban meg fogunk izzadni, mert az aztán semmi nedvességet nem vezet el, meg minden hőben bent marad, de a bőrünkkel akkor sem fog érintkezni nedvesség, hogyha egy jó aláöltözet van rajtunk. Utcai ruházathoz mi akkor annyi kérdés? Te megesküszöl, soha sehova sem mész bicajja pamutpólóban? Az biztos. Mármint ezekben az őszi hónapokban. Tehát a nyáron igen, mert nyáron ismerem a pamutpóló határait, hogy mennyire izzadok meg, vagy gáze, hogy megizzadok, és a többi, de hogyha mondjuk egy ilyen 15 fokos időben biztos, hogy nem pamutpóló van alól. Tehát lehet, hogy egy olyan technikai póló, amin nem annyira látszik, hogy technikai szövet, és akár abban vagyok valahol, ahová megérkeztem, de biztos, hogy nem pamutpóló. Tehát az aláöltözetet az szigorúan betartom. Az az egy, amit talán szigorúan betartok. Kesztyűk, egyebek, ezekből mit tartasz be, és mit nem? Ezek nagyon egyéni dolgok, nem? Hogy kinek mire van Nagyon. Pont a minap beszéltünk erről valakivel, hogy van, aki annyira extrém, hogy még a leghidegebb decemberben, januárban sem veszi föl a kesztyűt, és neki jó. Én például hordok kesztyűt már a 10 fok
környékétől, mert fázósabb vagyok. Ez nagyon-nagyon egyéni preferencia. Annyi, hogy ugye a kesztyűnél egy hétköznapi közlekedésben ott nem kell attól tartani, hogyha megint csak fölmegyünk a felüljárón, akkor attól az intenzitástól beleizzadunk, mert nem fogunk beleizzadni. Ahhoz egy nagyon hosszú időn át tartó sporttevékenységet kell végezni, hogy a kezünk is folyamatos, tehát hogy olyan mennyiséget izzadjon. Viszont a lábnál ott megint csak érdemes szétnézni az outdoor-boltok polcain, mert zokniból sokkal jobb egy komoly technikai túrazoknival felszerelkezni. Megint csak az izzadság elvezetés, komfort miatt lényegesen jobban teljesít egy pamutzokninál. Melyek azok a testrészek, én a térdről hallottam ezt, hogy az ember nem feltétlenül érzi az adott testrészen, hogy fázik, viszont mégis óvni kellene a széltől, húzattól, menetszéltől, mert nem feltétlenül érzem azt, hogy tönkreteszem adott esetben, hogyha túl sokat van hidegnek kitéve. Én őszinte leszek, ezt nem tudom. Nyilván sok történettel találkozik az ember. Kicsit ez is az egyénfüggő kategória, meg a genetika kategóriába sorolandó. Én ismerek olyat is, aki egész életét végigbringázta rossz cuccokban, semmi baja, meg olyat is, aki elkezdte, aztán azért nem folytatta, mert ráfogta, hogy emiatt rosszak az ízületei. Ez nehéz kérdés szerintem. Akkor viszont nézzük meg azt, hogy ha több órán keresztül rendesebb tempóban vagyunk nyeregben, a hidegben, akkor ahhoz képest, hogy eddig még egyelőre egy aláöltözőnél is egyébként többé-kevésbé ezen felül, meg e fölött utcai viseletben voltunk, akkor ehhez képest hogyan kell változtatni? Tehát, hogyha átkanyarodunk a sportosabb viseletekhez? Igen, sportosabb, edzősebb helyzetekben mi az, ami még kelleni fog a jó aláöltözőn? Mondjuk számoljunk úgy akkor, hogy egy órás vagy egy óránál tovább tartó bringázásra öltözzünk föl, és feltételezünk mondjuk minimum egy rekreációs intenzitást, akkor, ahogy te is az elején mondtad, az üzemű hőfokhoz kell beállítani a ruházatot. Például mostól szeptember vége, október elejéről beszélünk, szerintem ebben a 10-20 fokban a legkülönbözőbb az egyének közötti különbség. Tehát ilyenkor van, aki bőven rövid nadrágban bringázik még, és van, aki már feltétlenül igényli a hosszú nadrágot. Ugye a nadrágnál az a különbség a felső ruházathoz képest, hogy nem gondolkozunk aláöltözetben. Tehát a sportra alkalmas bringás nadrágot azt úgy kell kiválasztani, hogy annak a szövetnek meg kell felelni a nedvesség elvezetésének is, meg kell felelni annak a követelménynek is, hogy az időjárástól védjen minket. Na most... Tehát egyszerre aláöltöző és külső hely. Van, ez nagyon nem egyszerű, mert ugye miről is van szó, és nem véletlenül ezek kompozit szerkezetek, tehát különböző panelekből épülnek fel, illetve a belső oldal és a külső oldal is különbözik, tehát sokszor ez két egymásra épített kompozit szövet. Vannak olyan rövid nadrágok már, ez egyre divatosabb, ami szabadon hagyja pont az előbb említett térdet, mert a térdnek egyébként az, hogyha jól mozog, tehát szabadon mozog, és egyébként nyilván a nedvesség a szárad, egy olyan hőmérsékleten szárad, ami még egy 10 pár fokos hőmérséklet nem káros az egészségre, akkor lehet, hogy jobbat teszünk, ha szabadon hagyjuk. Ellenben a nadrágnak a felső része, ami ugye a combunkat, azokat az izmokat, amik a leginkább részt vesznek a munkában is, melegen tartják, illetve védik a széltől, vagy akár az esőtől. Ezek a rövid nadrágok
már gyakorlatilag időjárás állók, és teljesen más érzése is, mint mondjuk egy nyári könnyű rövidnadrág, de mégis rövidnadrág, tehát szabadon hagyja a térdet. Érdemes ilyet választani, ez jobb bringaboltokban, vagy hát nyilván az online kimondottan kerékpáros webshopokban tudunk ilyet nézni, tudom ajánlani, és akkor ezután következnek a különböző hosszú nadrágok, ugye vannak a 3/4-es nadrágok és a hosszú nadrágok. Én azt mondom, hogy az kora őszi időszak a 3/4-es nadrág az a maximum. Mondom ezt úgy, hogy én tehát tényleg fázósabb típusok közé tartozom, és aztán amikor a télbe belemegyünk, a 10 fok alatti tartós hőmérsékletbe, vagy akár az 5 fok környékébe, akkor lehet elővenni a bolyhos, belül bolyhos úgynevezett termonadrágokat, amiken már egyébként nagyon komoly szélálló szöveteket találunk a külső részen. Tehát itt is az van, mint ugye az aláöltözeteknél szóba került, hogy mondjuk 3 típusú időjárásra érdemes készülni egyéntől függően. Itt a nadrágoknál is nagyjából ezt a 3 hőmérsékletet mondhatjuk, és megint direkt nem mondunk hőmérsékletet, mert ez egyénfüggő. Felül mi az, ami kell a jó aláöltözet felé, hogyha tényleg így 1 óránál hosszabb időt vagyunk kint hidegben és kitartóan? Itt nagyon még inkább függ ugye az intenzitástól is, nem csak a külső hőmérséklettől. Aki nagyon nagy intenzitáson is bringázik, annak őszintén már nagyon nehéz tökéletes kombinációt találnia, tehát nyilván bele fog izzadni a jó aláöltözetbe is. Tökéletesen szárazok nem tudunk maradni, de azért érdemes olyan ruhát Nem tud ebbe kialakulni egy egyensúly, hogy így alkalmazkodik a szervezetem a terheléshez, és egy idő után már így nem izzadok annyira? Dehogy nem. Őszinte leszek, én nálam ez valószínű azért nem alakult ki sosem, én utálok hosszúakat bringázni, tehát nagyon a hideggel nem vagyok jóban, de vannak olyanok, akik ilyenkor is bőven nyomják a sok órás edzéseket, és biztos, hogy ez kialakul. Meg kell őket kérdezni. Amit az előbb szerettem volna mondani, hogy van egy nagyon-nagyon, mondjuk így Jolly Joker ruhadarab sportoláshoz, ez a szélálló mellény, mégpedig azért, mert ezt nagyon-nagyon kicsire össze lehet csomagolni. Meg kell, hogy szakítsalak. Hova ékelődik ez be? Arról beszéltünk, hogy van az aláöltöző, van a héjréteg, és hogy alapvetően 2 rétegben áll minden sorrugázat, akkor ez most hova jön? A szélálló mellény az egy olyan dolog, ami a 2 réteg fölé tud beékelődni, és ugye sportolásnál egy teljesen releváns szituáció, hogy hegymenet és hegyről lejövet, amikor a menetszél miatt, és ugye az intenzitás hiánya miatt hőérzetre 10-20 fokos különbséget érzünk egy emelkedő és egy lejtő között, és ha ezt fölvesszük, becipzározzuk, ugye a szélálló mellé nyilván a nevéből is kiolvasható, hogy egy szélálló anyagból készül, megvédi a teljes mellkasunkat a menetszéltől, tehát nem fogunk átfázni, viszont mivel mellény és nyilván ugye a hónaj környékén történik általában a legkomolyabb izzadás, vagy a háton, ahol egyébként már nem szélálló, hanem akár csak egy ilyen vékony hálós szövet, ami gyakorlatilag mintha ott se lenne, ilyenből épül föl, elől pedig tudjuk cipzárazni. Ezért a szélálló mellény nagyon-nagyon pontosan beállíthatjuk éppen az aktuális intenzitáshoz, tehát nem kell öltözködni, mint például az esőkabátnál, hogy levesszük, fölvesszük, valaki tudja ugye menet közben fölvenni, valaki nem, ez már azért kell egy gyakorlat. A szélálló mellénynél meg tudjuk tenni azt, hogy
hogy ahogy dimbeken, dombokon megyünk föl-le, akár föl a hegymenetben lecipzározzuk, akkor csak így lobog egy szinte semmi a hátunkon, amikor megjön a kicsit hosszabb, mondjuk egy pár perc lejtmenet, akkor egyszerűen csak felhúzzuk a cipzát, és működik. Menjünk tovább a kilógó részek felé. Kéz, láb, könyök. Még nem menjünk feltétlenül tovább, ugye, mert felső ruházatnál csak a mellényt említettük, de a két réteges, tehát az aláöltözett héj réteg közül a héj réteg ősszel az egy még nem termó, de már mondjuk szélálló panelekkel rendelkező könnyebb, hosszújú kerékpáros mez, és akkor ennek is azért vannak árnyalatai. Tehát ezt mindenképpen jegyezzük meg, hogy ebben az időszakban még azért egy komoly termomezt nem érdemes használni. A legtöbb embertípus számára csak a legeslegfázósabbaknak talán, de nem érdemes használni termót. Akkor most nézzük meg a kilógó részeket. Kilógó részek, ugye kéz, láb, kesztyű, egyéni preferencia, ebben az időszakban valaki nem hord kesztyűt, valakinek már föl kell venni a viszonylag, tehát mondjuk ha 1-2-3-as skálán az első fokozatot. Sportolásra is érvényes, amit az előbb általánosságban említettünk, hogy a jó zokni az kardinális szerintem, illetve kamáslinak akkor lehet értelme, hogyha számítunk esőre, mert ugye a normál bringás cipőt és hát ugye a cipőbe bejutó nedvességet azt ki tudja zárni egy esőálló kamásli. Ugye kimegyünk, tehát sapka, sál. Így van. Konkrétan sapka, sál, illetve annyi kiegészítéssel, hogy csősál. A sapkánál, akik nem annyira fázósak, talán a sisak elég ahhoz, hogy ebben a szeptember végi, október időben ne kelljen sapkát húzni, illetve a csősál egy olyan ruhadarab, ami bár még nincsen olyan idő, amikor normál esetben az utcán sálat hordanánk, de pont a lejtmenetekben meg fagyosabb reggeleken azért a torkunkra valamit fel tudunk húzni, az egy nagyon-nagyon jó dolog. Bevallom, hogy nekem egyébként az összes sportoláshoz, biciklizáshoz kötődő ruhadarab közül a csősál a kedvencem. Olyannyira, hogy egyébként elkezdtem csősálakat használni biciklizáson kívül is, mert egyszerűen annyira könnyű, mégis ilyen meleget ad, tehát hogy az, hogy a nyaki szakaszt nálam így melegen tudja tartani egy csősál, ettől az egész testemben tud ilyen melegségérzés lenni. Tehát kifejezetten nagyon, nagyon sokat hozzátesz nekem egy csősál a komfortfokozathoz hidegben. És sose nedves, tehát nem nagyon emlékszel olyanra, hogy... Abba nem tudom, hogy hogyan lehet beleizzadni. Biztos bele lehet egy rossz minőségűbe, vagy egy rossz méretűbe, de nem nagyon tudom. Hát valószínűleg nehéz vásárolni olyat, ami rossz minőségű, mert ezek általában már speciális bringás vagy átdordarabok, illetve még ami nagyon fontos, hogy ugye a csősálat egy mozdulattal fel tudjuk húzni az orrunkra is, tehát egy nagyon kemény hideg, amikor a hideg menetszél csapkod, akkor is pillanatok alatt védelmet tudunk nyújtani. Én is nagyon szeretem. Ha már itt tartunk az orra felhúzós kérdéseknél, és mielőtt még a sisakviselésre, sisakokra áttérnénk, egy fontos városi kérdést vitassunk meg. Neked mi a véleményed a maszk használatról, főleg a smogmaszkokról? Semmilyen. Én soha életemben nem használtam. Őszinte leszek, hogy nagyon nem is hiszek benne. Tehát jó, nyilván véd valamit, véd a káros anyagoktól, tehát én ezt nem vitatom. A másik oldalon ugye a fokozottabb légcsere is véd valamennyit ahhoz képest, mint amikor nem veszünk annyira mély levegőket, akkor ugye állítólag, én nyilván nem vagyok szakember, de jobban leülepszenek ezek a káros anyagok. Amikor valaki kocog, bringázik, és intenzívebb a légzés, akkor ez kevésbé történik meg. Ezt én így tudom. Nyilván valamennyit tud védeni egy maszk, viszont kevésbé komfortos a légzés. Tehát ez a valamit valamiért, akinek ez szimpatikus, az használja.
Tehát ártani biztos nem árt. Én tudom mindenkinek ajánlani, aki torokfájós. Én torokfájós vagyok, és ilyen igazán hidegben, tehát nem őszi téma, de télen igazán hidegben nekem segít abban, hogy torokfájás az ne kerülgessen. Miközben az érdekes része a dolognak az, hogyha városon kívül tényleg jó levegőn bicajozom, maszk nélkül hidegben, akkor viszont nem szoktak torok problémáim lenni. Én azt javaslom, akinek van torokfájásos problémája városban bicajozáskor télen, érdemes kipróbálni a különféle maszkokat. Meg hát gondolom, rengetegféle maszk is létezik. Tehát látom azt, hogy valaki ilyen csoda betétek, meg furcsa, igen, kiálló alkatrészek vannak, meg hát vannak sokkal egyszerűbb maszkok is. Sokféle szűrőbetét van, de van kifejezetten városi levegőre ajánlott, és ott tényleg lehet érezni a hatását, hogy amikor egy régi busz gázt ad előtted, akkor nem érzed azt a kipufogó gázszagot a maszkban, tehát tényleg valóban fog belőle valamit, illetve érdemes szelepeset vásárolni, mert különben azért nagyon az ember arca alá tud izzadni, hogyha nem szelepes maszkot használunk. Hát én főleg ettől félnék egyébként a kicsit magasabb intenzitáson, hogy mennyire komfortos a légzés. Nem az. Semennyire sem. A maszktól haladjunk egy picikét fölfele, szemüveg. Nyilván aki szemüveges, annak adott, hogy a saját szemüvegébe bicajozik, vagy nem? Nem feltétlenül. Neked nyilván most távollátó, rövidlátó valaki. Egyrészt ugye léteznek speciális bringás szemüvegek, aminél nagyon fontos, hogy a szemüveg egyik, a bringán a legfontosabb funkciója az a védő funkció. Tehát egyrészt véd a széltől, hogy ne száradjon ki hamar a szemünk, tehát tényleg egy 15-20 perc után már romolhat a látás is, illetve akinek érzékeny a szeme, például én is ilyen vagyok, indulásnál szemüveg nélkül könnyezek, püszkölök, borzasztó érzés, tehát szinte nem is tudok egy 10 fok környékén már kimenni, vagy elindulni szemüveg nélkül, meg hát nyilván a látás szempontjából is fontos, hogy használjuk, akinek szüksége van rá. A sportszemüvegek minden ilyen igényt kielégítenek, ugye ezek dioptriázhatók, és a többi, nem olcsók, de aki szemüveges, annak érdemes csináltatni egy jó sportszemüveget, aki meg nem szemüveges, annak érdemes választani egy jó sportszemüveget bringázáshoz. Ha már itt a védelemnél tartunk, esőről még nem beszéltünk. Igazából nekem a külső réteggel kapcsolatban merült föl bennem, hogy külső rétegnek egy jó minőségű esőkabát megteheti-e, vagy a külső réteg, a héjréteg az azért más, mint egy jó minőségű esőkabát? Hát az a jó minőségű esőkabát, ami egy jó héjréteg is egyben, és ténylegesen megvéd egy komoly esőtől, az most kezdjünk el 6 számjegyű összegekben gondolkozni, tehát az egy komoly kategória. Ha meg nem ebben gondolkozunk, akkor azért egy átlagos esőkabátba bármennyire is bír némi lélegző tulajdonságokkal, azért sokkal könnyebb beleizzadni, mint mondjuk egy polárfelsőbe. Az átlag ember szintjén én semmiképpen nem gondolkoznék ebben. Jobban járunk, hogyha az őszi időben az aláöltözet fölé egy polárfelső, egy túrapulóver, egy túraing, egy bármilyen, vagy akár egy kicsit hidegebb van egy olyan túrakabát, pehelykabát, bármilyen. Hát ismerjük ezeket az outdoor ruhadarabokat, jó aláöltözettel bármelyik működik, és készüljünk egy külön esőkabáttal, hogyha aztán utolér az égi áldás, meg a mennydörgés. Ami tényleg ezeknél a nylon anyagoknál egy szinttel komolyabb, az már azért tud komfortos lenni, hogyha csak haza kell élni az esőben. Illetve, amit még kihagytunk szerintem, és nagyon fontos akár a zivatarban is, az a cipő, meg hűvösebb időben. Én itt a hétköznapi közlekedéshez szintén az outdoor boltok kínálatát javasolnám, tehát egy Gore-Tex-es túracipő, amiben kényelmesen tudunk mozogni, viszonylag kemény a talpa, hogy a pedálon keresztül
tehát ne legyen kényelmetlen a tekerés, és ezek igen, működnek. a vízállóságot azt én is nagyon-nagyon javaslom, mert a legkisebb esőben is azért, amikor az ember lába ázik el, és ugye a cipő az alulról felülről minden irányból kapja az áldást, az nagyon kellemetlen tud lenni. Igen, és még ezt lehet kombinálni nyilván egy lábszálvédővel, ami a közlekedésben szintén megvéd az esőtől. Hát ugye a sportban, meg a sportvonalra ugye speciális téli cipőket is tudunk vásárolni, tehát nem feltétlenül téli, de hűvös időre alkalmas fázós lábúaknak, illetve rengetegféle kamáslit tudunk a bringás cipőre húzni. De azt javaslod, hogy a jó megoldás az, hogyha az embernek legalább 2 biciklis cipője van, egy melegebb időre, egy meleg Én használok télit, igen, én használok télit, illetve van még egy nagyon okos megoldás, a cipő, helytelenül szoktuk cipő alatti kamáslinak hívni, mert ugye nyilván az nem kamásli, de egy ilyen nagyon komoly szélálló és belül bolyhos anyagból készült végül is zokni, ami komfortos egy hűvösebb időben is, és hogyha nagyon nagy baj történik, akkor hiába a cipő beázik, ez a szövet, ez nem annyira ázik be. Akkor itt fejeztük be lábnál, a fejre nem teljesen került sor, mert a sisakokról ebben a műsorban már nem fogunk beszélni, viszont nem fogtok sisak információk nélkül maradni, ugyanis egy komplett műsort szeretnénk arra szánni, hogy hogyan érdemes sisakot választani, mi a kínálat, mire érdemes figyelni, és mik lehetnek a különbségek. Ez volt a Pedál, a Trend FM kerékpáros műsora. Takács Tamással És Dankó Bencével. Egy hét múlva újabb műsorral fogunk jelentkezni. Addig is mindenkinek remek tekerést, kiváló időt, nagyon szép őszi pillanatokat kívánunk. Én is arra biztatok mindenkit, hogy bringázzatok a hűvösebb időben is, illetve iratkozzatok föl a YouTube csatornánkra, Pedál Podcast néven, kövessetek be Facebookon is, illetve a weboldalunk is üzemel már, amit a pedal.co.hu címen élhettek el. Kölhátszelet mindenkinek! Ez volt a Pedál, a bringás műsor.